első alkalom, hogy ez a társaság így ilyen formában összejött, hogy nem csak egy társadalmi esemény, hanem megnézzük a múltat, beszélünk a jelenről, és remélhetőleg a jövőről is. Én úgy gondoltam, hogy mi vannak közöttünk, akik háborús gyerekek voltak, akkor születtek, mi meg a fiatalabbak vagyunk a háború utáni társaság. Mindenkit nagy szeretettel üdvözlök, különösen örülünk, hogy itt van Adorján András polgármester úr, Celekos Ide, aki rengeteget segített és lehetővé tette, hogy itt lehetünk, üdvözöljük, hol van a Fábri Péter, vagy ott ül, nagy szerényen, és ki? Az Eszter, ugye? Kovács Eszter? Kovács Eszter, meg a volt igazgató, a Kolozsvirág, úgyhogy nagyon neves és még szeretetre méltó társaság jött össze. Erdős Kati, ugye? De jó! Szóval a célunk ezzel az összejövetellel, ezt a meghívóban leírtuk, amiket Szandival szerkesztettük, hogy nem csak egy ilyen nosztalgiázó délutánnak szántuk, hanem arról szeretnénk beszélni, hogy a jövőben hogyan tudnánk hozzájárulni Leányfalu helytörténeti anyagának bővítéséhez a mi generációnk anyagából, sőt, hogy legyen mit hagynunk a gyermekeinknek, unokáinknak és majd a dédunokáknak, ugyanúgy, ahogy ránk is hagyták a felmenőink a háború előtti törzsanyag és 19. századra visszanyúló múltat. És ebből az anyagot szeretnénk gyűjteni mindenhez, és ebből szeretnénk most egy kis ízelítőt nyújtani. Hoztunk fényképeket, Binder Klári, Miket Szandi, kihozott még Orsi, Krause Marika, Pirinsári, és még biztos sokan másoknak van otthon a sublóban egy csomó fotója. Nálam olyan fényképek voltak, amiket a Miket Szuzi nénitől kaptam, én 1963-ban mentem el, és abban az időben adta nekem ezeket a fényképeket, amik megjárták Amerikát, és egy összeállítást készítettem belőle, le fogjuk vetíteni. Bemutatunk egy törzs időbe visszanyíló néhány fotót is, és napokban kaptunk Wein Ádámtól egy nagyon aranyos írást, ezt meg közre szeretném adni. Ő azt mondta, hogy nem olvassa fel, hanem majd beszél róla. Úgyhogy ez egy példa lenne arra, hogy mit tudunk csinálni, mit tudunk adni a közöshöz, hogy ez magasabb szintre emelkedjen. Nagyon sok mindenről lehet beszélni, ez hogy lehet tényleg kurátor szintre meggyűjteni, mi az, ami már itt együtt van a könyvtárban, vagy Redő Ferenc a jelenlegi gyűjtő, rá maradt az anyag, ami eddig összegyűlt még régről. Beszéltem Bedő Szilvia, aki a 2000-es, 5-ös években volt itt az igazgatója, vagy a kurátora a Ravaszlán, vagy nem Rokoma, meg a könyvtárnak, de hát eléggé rendezetlen minden, úgyhogy a beszélgetés végén, vagy egy másik alkalommal, de bármikor, de jó lenne ma elindítani azt, hogy egy kis csoport álljon össze, van, aki a technikai részéhez ért, van, aki nagyon jól emlékszik mindenre, ugye Klári összes névre, hogy ezt tényleg dokumentálni tudjuk a jövőre. A törzsek, a törzstagok annak idején, hát fantasztikus, annyi írás volt, meg teljes címlista, névlista megvan, itt a könyvtárban láttuk az Andival, úgyhogy ideje lenne, hogy mi is hozzájáruljunk Leányfalu helytörténetéhez. Jó, úgyhogy köszönöm szépen. Én ülök oda, mert itt ezt a nyomni kell. Maradj itt, ha akarsz. Rendben van, jó, amit eddig mondtam. Nagyon jól mondtam. Kihagytam valamit? Ezt el kéne zárni. Nem kell, az állandó.
Nem lehet, az olyan fix. Ezt nem szeretném. Szóval hogy kezdjük el? Pufikám. Mondjam? Mondjam. Először is elnézést kérek mindenkitől az öltözetemért. Strandról? Május 1-én fürdeni kell a Dunában. Természetesen. Mi kérünk elnézést, de így jött. Ezt a szégyenletlen valamit el van intézve. No, az a furcsaság, hogy itt csupa olyan ember ül, akinek emlékei vannak. Olyan emlékei vannak, amik meghatározták az életét, és volt mire fölépíteni, ami lett. Ezt innen kaptuk. Ezt a képet, azt ezt közre fogom adni, ezt a számítógépen fölülről akasztottam le. Én állandóan ezt látom. Ez azt mutatja és azt bizonyítja, megjött a ugom. Szia! Ja, bocsánat, még csak közben akarom szúrni, hogy aki közben akar egy pohár bort inni, öntsön magának, rengeteg finomság, édes sós. Utána is, de közben, ha nem bírja, aki nem bírja ki, az nyugodtan oda. Hát ami a dolog lényege, hogy mi amink van, az örököltük. Ezt kaptuk. Kaptuk az őseinktől, akiknek itt is és mindig szeretnék köszönetet mondani. Mivel, hogy ők összehoztak minket, és ez a sok gyerek, aki rajta van ezen a képen, ez mindig jóba volt egymással, ezért már 4-5 éves korunktól kezdve kezdtük jól érezni magunkat egymással. Aztán mi se történt. Aztán jött az, hogy 50 és 56 között bizony igen nehéz lett az élete mindenkinek, de érdekes módon ez itt nem érzékelődött. És 56 után egyszer csak elindult valami, amit én megpróbáltam megérteni és megmagyarázni. Egyrészt csupa olyan ember jött itt össze, akinek volt elképzelése arról, hogy mit ér. Aztán olyan lányok lettek, akiket szerettünk és tiszteltünk. Sőt, akik igazán a miénk lettek. Nem azért, amire itt mindenki gondol, egy fráz. Azért, mert együtt éreztük jól magunkat. Ezektől a lányoktól mi rettenetesen sokat tanultunk. Egy életen keresztül megtanultuk tisztelni mindenkit. Ez volt az egyik. A másik, ami nagyon fontos, hogy mindenki nagyon szereti röhögni. Itt szeret? Röhögni! Ez tulajdonképpen itt indult el, hogy együtt, nem kevesen, hiszen akik most itt vannak, ezek nagy része bizony akkor is volt, és akkor is együtt röhögött velük, és elkövettünk minden aljasságot és biztonságot, amit egyáltalán ebben az operettien ifjú korban az ember el szokott követni, és ma egyáltalán nem szégyellem. Nem szégyellem a János bácsi ribizliének a megstuccolását, ami úgy történt, hogy mintegy 15-en a porcukros tányérról a kezünkben bevonultunk a ribizlisbe, és lezabáltuk a ribizlit. Ennek a helyén ma egy társas üdülő van, tulajdonképpen jobb lenne a ribizlit. De nagyon sok minden történt. Fejeltünk, fociztunk, úsztunk, meg megint úsztunk, meg ráúsztunk a kormányára a hajónak, ráúsztunk a
a kőszállító uszály mögé kötött ladiknak az oldalára, aminek egyetlen egy nagyon fontos tulajdonsága volt, hogy szálkás volt. Az egész tenyerünk, meg a fenekünk, az teljesen szálkás. Úgy kell, ez egy külön tudomány volt. És főképp figyelni kellett, hogy mikor jönnek és öntenek le szurokkal. De tulajdonképpen ezekkel a hajókkal mi elindultunk fölfelé, elmentünk 1, 2, 3 megállót, és aztán leúsztunk. A Tahiti mindenki. Akkor mentek észre. De hát bizony sokszor volt, hogy Dunabogdányi fölvezettük minket, ugye természetesen stoppal, ott beugrottunk a Dunába, és lejöttünk ide Lányfalura. Van egy dolog, amit meg kell, hogy értsetek. Abban a korban a mi korosztályunkban lévő srácok azért rettenetesen sokat mentek mindenhova. Ide, oda, amoda, stoppal, így, úgy, amúgy. Én nem jártam sehogy külföldön. Én már áprilisban azt néztem, hogy mikor mehetek ki Lányfalura. És abban a pillanatban, amikor már lehetett menni, akkor itt voltam, és itt voltam addig, amely volt olyan, hogy anyám adott 70 forintot nekem, rettenetesen nagy pénz volt, 70 forintot, hogy ameddig ezt tart, addig maradhatsz. 2,5 hónap. Sok szépokhoz jártál ebédelni. Mindent el. Minden volt. De és nem csak Igrizi volt. Eper. Hát a lényeg az, hogy abban a korban volt egy óriási málnás a Tahi fölött. Tehát, hogyha Tahiig véletlenül elkerültünk valahogy, akkor oda bementünk, de a málnadra már leérett, mire olyan jó volt a víz, hogy lehetett ilyen leúszásokat csinálni, de böngészni még lehetett. És ezt nem is kifogásolták a tulajdonosok. Úgyhogy úgy terezaváltuk magunkat Málnával, hogy utána útközben könnyen könnyítettük magunkat. Mert a Duna az egy ilyen. Aztán a Tahi Tótfalu alatt volt egy rész, ahol görögdínyés volt. És akkor összeszedtük a görögdínyét, de a görögdínyét azt igazán nem kellett sajnálni, mert volt elég, úgyhogy bedobáltuk a Dunába, és amelyik nem volt, még érett az elsőjét. Kiválogattuk. És utána Nehogy végigmondom, hogy dobtál össze-vissza. Simon Ákos egy hibát kitekert. Rendvég, a kodorékál, a vízbarat. De természetesen nem, mindent itt nem lehet, mert hát Jézus már... Hosszú még az élet, és több jelenségé lesz. Tehát én csak azt szerettem volna ezzel elmondani, hogy itt mi rettenetesen jól éreztük magunkat, szerettük egymást, tiszteltük egymást, megbecsültük egymást, és megalapoztuk az életünket. Valahol ez az egész élet, amit itt megtanultunk, attól olyan emberek lettünk, amilyenek itt vagyunk most. És azt hiszem, hogy ez a dolog lényege. És mindezt köszönhetjük ennek a gyönyörű környezetnek, Lányfalunak, amit azóta is szeretünk, és azóta is mindent szeretnénk elkövetni érte. Eddig is talán tettünk hozzá. Emlékezzünk meg arról, hogy Váradi Miska, a mi barátunk, állami díj, meg nagyon komoly szakmai karrier után elvállalta a polgármesterséget. Addig, amíg szörnyű körülmények között meg nem halt. Vizsik
itt is. De nagyon sok minden más is történt. Szeremányi Cilla meg én 16 évig voltunk a Strandfelügyelő Bizottságában. Emir. Székely Dizsi. Jó, hát ezek mind. De ami a lényeg, hogy Emő és Andris, Vilin Andris nagyon sokban járult hozzá Lányfalu épített környezetének karbantartására, javítására, az építéséhez. És vannak egy csomóan, akik ma is itt élnek, akik lányfalusi polgárok, akik ide költöztek, és szeretik ezt a falut. Én azt hiszem, hogy mi mindannyian nagyon sok szeretettel emlékezünk, és gondolunk mindig erre a falura. Nem véletlenül fölöttem ma, mert ez hozzátartozik ehhez az egészhez. Nem mondtam el, hogy kik ülünk itt. Olyan jó rájönni, hogy ki volt az. Ki az, és ráadásul nagyon jól szórakoztam, hogy bejött egy Pirinsári. De az nem lehet, hogy ilyen szép és fiatal. Szemüveget a bíró. Hogy ez most már dokumentálva van, a fiatal ember veszi videóra, úgyhogy úgy kell a szavunkra, és akkor ahhoz levetíteni azokatból a képekből, amik nálam voltak, mondom, én 1963-ban elkerültem innen, hogy egy ideig számomra megszűnt az itteni élet, de hála Istennek az elmúlt 20 évben visszapatriotáltam, de nem lehet elég messzire menni innen, a bátyám és édesapám is tanúskodtak róla, hogy szívünkben van, de bárhol is legyünk a világon. Ági nagyon szép. Pataki Ági, igen. De nem ez a Pataki Ági? Nem. Ez a Vámos rádiós lett. Olvassátok a szöveget, én nem akarok kommentálni. Nem, hát Vámosi ház a 60-as években ez volt a Mikec, Vámosi Mikec és Pirin család menedékhelye a háború után. A ház oldalán egy Della Robbia dombormű ledeszkázva ott látható, hatósági utasításra, mert nem volt ildomos egyházi képeket mutatni. Dédszüleik előtt Karola és dr. Vámosi Zoltán 50. házassági évfordulójukon itt ismerkedtek meg fiatal korukban, 10 éves korukban, és megházasodtak, és amíg tehették fejlődését, társadalmi és kulturális életét ápolták. Dédapám 53. decemberben, dédanyám 62. szeptemberben halt meg. Ez a teleknek a fenyves előtt, ahol gyerekkorunkban ott sütöttünk szalonnát, sátoroztunk, falokból csináltunk sátrat, takarókból, és élveztük dédiapám gyümölcsösét, ami onnan egészen le a Tiborházig terjedt. A kísérletünk. Emlékeztek rá. A fenyvesen, az alatta lévő egyik oldal telket, azt a Cinege Lajosnak ítélte. Meg a láncóéknak nagy részét. Akkor ez a Gyöngyvirág utca. Hát igen, de akkor nem volt Gyöngyvirág utca. Nem volt. Már ilyen volt a Duna, ugye kompa, lovaskocsikkal, és Pocsmegyeren is működött még a hajóállomás. Akkor volt egy nagyon jó pék. Azon, hogy Pocsmegyeren. Figyeljetek, ezt meg lehet nézni, csinálunk egy portált, ahol megtekintet, és mindenki hozzáírhatja a véleményét. Ez a már egyik feladatunk, egyik kitűző. Tehát ez a Malomtól látható, ott a Kacsa-sziget, ott van az a víztorony, óriási leúszások és kajakozások. Igen.
ez a révlem, sajnos úgy hallom, ez is megszűnik. Nem lesz. De nem lesz újra. Na most ez pedig Borsmegyeren a földes, szerintem itt nem volt még gát, ugye? És ott voltak az Eperföldek, emlékszünk jól az Eperföldekre, csak Hortföldön tettek ez a Malomnál elég magas vízállás van, akkor még nem volt az a beton a csónakoknak, de az volt az igazi szép idő. Na, vissza egy kicsit. Ez a Bédanyánk és a Kvirin Mária a Masnival, és a másik oldalon szépen második pozícióban az Andrea Vigezandi. Voltak körülbelül 2 évesek voltak. Na ez a bátyám, itt ül a Bánosi Mikec Károly, és én vagyok a húga. Ez körülbelül 56 volt. Ez édesapám, Bánosi Mikec János, kirándulók. Minden nyáron föl kellett menni a Pirisbe és a Vöröskörbe. Kötelező kirándulás volt, ez is a bátyám. Vagány pofát vág, ez az édesanyámnak kötelező beállásokkal kellett fotózkodni. Ez pedig egy ilyen kis tömegjelenet. A Bédanyák, a Karamama, én ott ugorok, a Kvirin nagymama, a Kvirin András, Stromszky Dénes, ami miadja a Vámosi Judit, a nagyanyák, Szuzi néni, és ez a Svetla Gyula bácsi, és a Sári Lóga kerítése. És Baboskedvőben. Na ez 56 nyarán a Vöröskör, a bátyám ott áll a távol böngészi, talán azt keresi, merre is van a nyugati határ. Én pedig támasztom az emlékművet, de azért azóta is áll az emlékmű. Ez pedig a Mikec Károly nagypapával, emlékeztek rá biztos. Én nagyon-nagyon szerettem, aztán így vagy voltunk mindnyájan. Ez volt talán az utolsó kép így együtt, 3-asban, 56 nyarán. Ez volt a fickó kutyánk, nem tudom ki emlékszik rá. Nagyon. Igen, tehát fagyizott, palacsintát evett minden, és amikor a apám elment, akkor naponta lejárt a busz megállóhoz és várta, hogy hazajöjjön, de nem jött. Ezáltal aztán elkószált, és egyszer csirkét akart lopni, így lelőtte. Egy gazda, nagyjából sejtjük, hogy ide, az nem az a lényeg. Na, ez pedig a Székely Orsiék a Helvei házban nyaraltak jó ideig. Tudom. És aztán elpártoltatok innen, nem tudom miért, ott béreltetek házat, és mi innen mentünk meglátogatni titeket, az a Visegrádi várok. Igen, nem tudom ki az a fiú mellettem, azt majd meg kell mondani. Dizsi osztálytársa volt, őt már elfeledtük. Itt van az valamelyikötöknek a keresztmamája, ugye? Akkor Kviri Lali bácsi, Székely Edith néni, és az Ádám bácsi, és köztük a Mária, a kis Kvirin Mária. Hát ők is ahhoz, talán Ádám, te emlékszel rájuk. Hogy nem. Na ez meg a Nagymarosi ház, amit béreltetek, ugye? Csodálatos ruhákban. Az ő első férje volt Mikec Károly, aki a mi nagypapánk. A második férje volt a Stromszky Dénes. Ez a Bányatónál van, ilyen tap lesz izért. Mindig elmentünk, hát temetőbe ugyanis ott megszerint. Na igen, ez a Sári Zsuzsi és én magam. Ez megint egy ilyen kerítéssel lógó jelenet. Ez egy kicsit homályos, ez a Viknai Zsuzsika, Sári és én a Malomban a magas vízállásnál. Meg kell mondjam, nekem a Malom meg ezekről a társaságról vannak a képeim, úgyhogy nagyon várom a gatyások, vagy az előző idősebb társaságból a fotókat. Ez egy gyerekzsúly volt nálunk. Itt van Sári, én vagyok, Viknai Zsuzsika, Kvirin Zsuzsi, Binder Klári, Szélén nem tudom,
tudom ki. Azt nem tudjuk. A kicsi Az a Veres Krisztina, nem, ő előzik az igen, Őri Virág, Vili Mária és Markó Andrea. A Markó És sose itt a szélén, az üdülőben itt, ami volt egy lakásunk, ott van egy kis lakása, és a Veres Krisztina. és mondta, hogy ő is Deák-falun nyaralt kisebb korán, tényleg, én nem is emlékeztem rá. És akkor megtaláltam ezt a fényképet, és ő is a Helvei házban nyaraltak bizonyos időben. Na, ez a 59 körül lehetett. Radvány László, ott mutatja a lábát, mellette az a Mitnai Zsuzsika, Podmaniszki György, és Beteg Sanyi, ugye az a Beteg Sanyi? És akkor a Podmaniszki, nem, ki az a Sári és Podmaniszki Erzsébet. Őt nagyon szeretném elérni, egyszer találkoztam vele színházban, hangjáról ismertem, mert mögöttem jut a szőrtős és hallom a hangját. Aztán láttam róla egy dokumentumfilmet, ahol elmesélt, hogy hanyaszorra vették fel az orvos a származásra. Ez megint még 56, ugye a gyerekek, Szülinén és ami mi, Károly még mindig nézik. Nagyon jó. Fosmegyei Gobogdom, ami kedvenc kirázoló helyünk volt, mert mellette van a református temető, ahol a városi Mizi bácsival mindig át kellett rajta menni, amikor ott is Remekül lehetett csúsztani. Micikivel ment, milyen gyalog lovoztunk mellette, mint a kutyák. Tehát mellette van a temető, a Zuzi néni ott ásott, meg kapált, meg virágot ültetett, mi meg ezen a csodálatos homokdombon Tiszi leverembe belejött a Fili Sári, András, Károly Gyurika, ő a Helvei családnak unokája volt, középen Családi Zsolt, aki az egyik kedvezményez, illetve ötlete volt ez a mai összejövetel. Úgy kezdődött, hogy ő meg az Andi beszélgettek, hogy milyen jó lenne találkozni. Na, és ilyet, ez lett belőle. Úgyhogy a Zsolt. Na, köszönöm a Mária és a Zsuzsi. Ez is hajóval, nem tudom, Visegrádra mehetünk, Vili Lali bácsi, Andris meg így a Lali bácsi mellett. Ez a Károly bátyám utolsó fotó, ez a Vámosi háznak az egyik szobája, ami szobánk volt, apám, meg én, meg Károly volt ott, és ezt nem tudom ki csinált, lehet, hogy a mami édesanyám fotózta, de ezt írta a hátára. Ez volnék én, gondoljátok erről a képről rá. Mikor ezt a hátát én megláttam, éveken később kirázott a hideg. Hogy tudtad, hogy ezt kell rájönni? Hát láttad, hogy állandóan nincs. Na, én meg itt maradtam, ők elmentek 56-ba apám bátyám, és én meg ezzel a 60 körül voltam alomnál. Hát látni, hogy egymás haját vágtuk a frizura. Ez pedig, ez az a bizonyos hely, amiről az Ádám beszélt, hogy Libiszti volt. Ez az egész telek a Radvány, nektek rokonaitoké volt egyébként, és akkor ott épült el az üdülő. Magas vízállásnál, itt mint a vizes kacsák, ott ült a társaság. Klári, Sári, Erzsébet, Ancsa, ott hátul, ez itt belőle a Zsuzsinak egy barát, László, a Zibácsi, és majd elmondod, ki volt az? Imre bácsi, a Rubányi Imre a jobb szél. Na, akkor azt majd beírjuk. Az a Solti Krisztus. Na itt van itt kérlek szépen a családi, Sári meg a Mária. Kimagaslóan fontos személyek, Mikec Péter édesanyja, ami Dénes, a Dénes hozva a cigivel, ami minden a küzdőpróbálja, az ő varta magad. És akkor így van ez a Markó Andrea, Mária, és ott az András van. Hát jönnek a tömegjelenetek. Olvassátok el. Hollai Piri. Sajnos ugye azért mi generációban is többen vannak, akik már nem élnek. Olai Piri, Zsuzsi, Hanaki Zsuzsi. Podmaniszki György, nem tudom mi van, ő sok többet járt itt Magyarországon, látogatóban, talán valaki tud. Majd megveszi. Igen.
Na jó, de hát most mi van? Most mi van? Itt van egy szél, Sok lányról az jut eszembe, hogy egyik évben én adtam át a díjakat a pingpong bajnokság győzteseinek. Hozták éppen, igen, és a Kvirin Zsuzsi volt akkor az első, arra emlékszem. Nem az Erzsébet? Egy másik évben. Lejátszák a holdversenyt. Az egy másik évben. Másik évben, igen. De várjál, Harmadikban meg így. nem. Ott van. Persze, Szentes Szilvi, Marika, ugye ott között. Hátul áll Szilvi. András. Aztán kielemezte. Azt mondjátok, ez a Simonás, ugye itt bal oldalt elől, hogy mögötte ki az. Nem, az a Bukár Jói. Reményű Szilvi. Ritka rajta van. Itt vagyok. Sikus jelenet. Strandon. Na, ez nem jutott eszembe. Sarmek Gyula. Vasaréten találkoztam vele, mind a kettőjükkel rengeteget. Na, itt van az egyik kálai fiú, akinek ugye neki volt magzója. Melyik kála? Az Mindennek a zöldság. Az meg a ló, milyen ló volt? Váradi Oláfal. Váradi Oláfal, is lehet hívni, de csak Lóvinak is kell. Váradi Olát farkas. Nem is ismertem ezt a képet. Én is előteljesen felnőtt Ezt majd pontosítjuk, itt van az első, azt nem tudom ki, második a Mária néni, az a Bej Mária néni, Miklós édesapád, ugye? Igen, harmadik. Lali bácsi, ez a Mihnai papa, úgy hívjátok, és a Serc név. Rőzsúrról, igen. Ilyen Bacabi a keresztneve? Baci Ilonának is lehet hívni, de senki sem. Az is lehet, hogy jön a hajó és várjuk a hullámokat. De akkor még hol volt, na most itt van egy késutat, rajta van a Binder György is elől, az aranyos kisfiú volt. Van előről, ugye a motorbicikli baleset. Az a Gyuri, autóval volt? Az a Gyuri, jó sejtettem. Úgyhogy ez a hátulára, Felemányi Laci. Sanyi, a László Sógora. Igen, Zséber, illetve Na, ez egy késő Ákos, Siklósi Ákos, itt van, Ákos sajnos ő sem él már. Ott abban, és épp a legszélén van. A fecskében. Az Ákos él még, nem? De Ákos. Nem Simon Ákos, Siklós. Volt a bátyátok a Tibor, Ákos és a Pál is meghalt. Ez pedig a Közécs édesanyámmal, itt a másik oldalon meg a Magdilénia, Klárinak az anyukája. Fejelés. Itt még lehetett fejelni a valónál, mert nem csinálták azt a csónak lejárót. Nagyon jó. Ezt folytatjuk le szerintem a hétvégén. Jaj, de jó. Gyönyörű. Lányok is próbálhatták, ezt nincs. Na, Ánának nem tudom, ez milyen ceremónia, de Na, itt a pingpong bajnokság. Nagyon jó. A harmadik a Klári volt, a Simon. Erzsébet, Komenszkezső. De hát nem volt olyan. Ez meg a Kollai Piri, aki az utolsó volt, de az volt a jó, hogy feldobhatták a Ez is az Erzsébet, egy vendéglányal, ami német vendéglány volt. A Vámosi Kert, ez pedig, aki emlékszik a Gyöngyszert étteremre, a Szíriának, a kerthelyiséggel és
kap 10 forintot, meg menü vagy annyi sem? Anyával nekem is adott 10-20 forintot, aztán egyél már. Isszuk abban. Igen, mindenki meg. A gyerekekben morradja. Ez az Urai Marci, aki a Károlbátyában nagyon-nagyon jó barátja. Nekem is van valaki. Őtőle tudtuk meg, anyám tőle tudta meg, hogy a Károly meg apám elmentek, és ő majdnem elájult az Erkel utcákon, mert akkor jött föl 56, amikor már lehetett ez a másik Marci. Volt az öccse is. Nem tudom, ki tud az Éváról, tudom, hogy nincs jó. Jó, majd elmondom vele. De nem, mindegy. Most mondja? Itt él a ravaszházban, és elég rosszul van, nem jár már ki. Egy kicsit demens, de legfőképpen nagyon rossz a járása is. És megvan, otthon van, de hát kvázi, hát a Pori tud róla többet. Sokati meg már régen nincs. Jó, mert ezeket mind ki akarjuk egészíteni, majd hogy kivel. Székely is. Ő volt a legjobb gyerek volt. Olyan albumom volt, hogy nem féltek el a képek, hogy kivágtam az arcokat. Na ez a Potanicki Péter. Igen. Nem tudom, ki cigezett akkor már, de szinte senki. Lehet, hogy ő is. Pufi! Nem is volt a Pufi. Lehet, hogy túlöltözött most. Ez volt a nyaraló. Ez a Bernhard. És az én édesapám természetesen. Tényleg? Hát ez lett lebontva, ugye? És az a Miklós bácsi és Eszter és a családilag. Szóval ennek a teraszon elég sok burinak volt. Igen. Kapott sárga barackot. Na ez nem lesz úgy tettet, hogy Na, Szentes András 100 év múlva élünk, azt akkor is nem ismerlek. És sátorral is Na ezek az örök vicces, nagy kópé volt. Na mindegy, azt is lehet írni, hogy milyen csinyeket tettünk. Talán ehhez az egyik, a tipikus esete volt az, hogy volt neki egy fehér porcelán nadrágja. Nagyon büszke volt rá. Aztán lementünk bulizni a malomhoz, este későn, tök sötét volt, persze, hát akkor még nem volt világítás, nem volt fölhajtás. És ahogy ott ökörködtünk, egyszer csak azt mondja, hogy te tulajdonképpen milyen marha kínos lenne, most belekusznék egy szarba. Világíts csak ide! Megtörtént. Olyan kora volt, ez a nyári István Hugo. Ő nem volt elfalos, csak barátja volt a Marcinak. Neked is? Nekem. Osztálytársak. Kitűnő orvos. Igen, ezt a televízióban láttam. Ez az Erzsébet, a Huguk, akit mondom, 7-szerre vettek fel az orvosira. Ez a Dizsi és az Ádám, ez az aktuális, hogy tavaszi fürdés, és nincs meg az a képem, ahol minket vödörrel, vagy beledobtok a Dunába minket. Vödörrel. Na itt valaki, ez lehet, hogy ez már nem tudom mikor volt, ez a Nagy Alinka. És a két család nagyon jóba volt, a szomszédban nyaraltak. Nem azt mondja, igen, ez készült. Azok a testvérek, a kísérek, a Zsuzsi mellett az a barátnője, én a Andrási Sári. Ez a Száncamna templom. Mise után is. Általában itt álltunk a mise alatt is. Igen. És csak ez az egyik ülőnk volt rendes. A Lupi van, ugye? A Lupi balszélen. Igen. Úristen, minden áldás jó gyerek. Ott vagy a Zsidósi Margit is ott. Látom magadat? A Lupit, akik egyébként Szentendrén hatalmas őszolgálat. Na ez egy másik kép. De nagyon készültünk a vasárnapi misékre, lányok, mert kiöltöztünk meg minden. Csirizzel keményítettük a ruhát. Ez egy körmenet volt. Úrnapi körmenet.
Biztos a Siklósi fiúk, meg Ágos. Ez édesanyám és én. Ez a Kvirint kapu, amit be kellett venni, hogy nyugodtan bulizhassunk. Igen. A verandán és a kerülőben. Igen. Másik kép. Rúzsi meg Sári. Ez dédanyáknak a temetése. Kertben 62. szeptemberben halt meg. A kertben volt a ravatala. Ravasz László az, aki méltatja őt, és imádkozik, és bizonyos rokonok meg családtagok. Tomcsányi Tibor bácsi, akkor a Stronszi Dénes, a fia Dénes, és a nagyanyám. Ezeket majd van, akit nem ismerek föl, Ugye? Anyukám. A kérdője az nem kell, az a Batyasovszkinél az biztos. Nem, azt tudom, nem, aki előtte van, azt mondjuk legelső. Az a Rabasz Vera néni, aki a legelső. A kérdőjelre pedig az a Nóri néni a testvére. A Batyasovszkinél. Ők testvérek voltak, szombat egymás mellett laktak. De ők mind ott voltak a és hát az a generáció is nagyon összetartott. Puszta Sándor tartja a szertartást. Tehát ő csak Tiszi bácsi volt. Tiszi bácsi volt. Ez pedig, amikor átmentünk Kompal és Lovasfogattal a református temető kapujába, akkor Tiszi bácsi fölnézett az égre, és ő nem ment be a református temetőbe. Tényleg? Jézus. Én meg Akkoriban hát ez tudom, hogy az más. Jó, de ez akkoriban így volt. Nekünk se volt szabad a református Testvérek nem, de hát ez akkoriban ez így volt. Ez így volt. Risi bácsi eljött a reformátussal temetőhöz, ott levettek a sóráját, és mint civil jött fel. Az inkább. Én úgy tudom, hogy nem ment föl egyáltalán. Szerintem ez a hihető volt, csak a Szerintem is. nem papi volt, látunk valami Én nekem nagyon nagy megrázkodtatás volt az édanyám halála, mert éreztem, hogy egy váltás. Na ez pedig a nagyanyámnak a minírsa, Tiborra olvasás, fölolvasom, tehát 56-57-ben írta ezt a verset, a Rájfalusi elszámolásról. És írta ezt a Tiborház előtt, ami odalent zajlik, a búcsú buli 63. augusztus 25-én, amire is többen emlékeztek családban. A földgolyón is szétszórva, magyarnak lenni jó, el ne feledd a Dunát, olyan itt, mint a tó. Szívünkben él a régi nyár, a jegenyénk is visszavár, és az ég felé mutat, hogy lásd meg az utat. Megkaptam. Írom most ugyanezen sorokat Juditkának 2 év után. A szeretetem átnyúl a földgolyón felétek, mert a szeretet számára nincs tér és nincs idő. Megint egy ilyen imádkozás előtti. Nem tudom, arra a búcsúbuliról van-e valakinek fotója. Most ez a legutolsó kép. Ez Pesti Müller István és Kati nénik, a Pesti Müller család az, akik a Kálváriában. Igen, ők is régi leányfalusiak voltak, és Amerikában jöttünk össze velük újra, leányuk a Kati. Nem Teleki László, hanem Teleki Károlyné, bocsánat, Washingtonban él. Hát ő is nagymama, meg gyerekei, unokái vannak. Most édesapám vette ezt a gumicsónakot kint, ráírták, hogy leányfalu, felvirágozták, és a Kati szenteli fel a festővel. Szóval ezt mutatja gyerekek, hogy nem felejtjük, akárhol vagyunk a világon, nem felejtjük. Úgyhogy ezzel nagyon szépen köszönöm végszóra is. Üdv a Dunának! Direkt vártam, hogy most ebből mi történik. Az egyik az, hogy Lányfalu hihetetlen, hogy mit változott. Gondoljunk arra, hogy mi úgy kezdtük ezt az 50-es években,
hogy föl egészen a kiserdőig nem volt semmi. Az egyben voltak a telkek, a Kvilin, illetve a Vámosi telek, az egy csodálatos, óriási gyümölcsös volt, és hát bizony ott nagyon jól éreztük magunkat, óriásiakat játszottunk a kiserdőben, számháború, elsősorban számháború, meg sok minden más is. Tehát alapvetően volt egy csomó nagyon nagy telek. Aztán jött egy szörnyű hülye rendelet, amely előírta azt, hogy 800 négyszögölnél több egy kézen nem lehet. Hát ezt András, te jobban tudod. Lányfalun egyetlen egy volt, aki ezt keresztül tudta játszani, és az Móricz Virág volt. Ugye, így ha Móricz telek az megmaradhatott egybe, de az összes többiek azok egészen másképp voltak. Gondoljunk arra, egy történetet mesélek el. Mentem a műegyetemre vizsgázni, Lányfalunról. 11:30-kor kiálltam stoppolni az útra. 2-ig nem jött semmi. Most próbáljuk meg kiállni az útra egy percet. Az sem jött. Semmi nem jött. Ott ültem, de semmi. És akkor jött egy Csepel teherautó, melyik fölvett, és amikor meghallotta, hogy már elkezdődött a vizsgálva a műegyetemen, elvitt a Budafoki útra, és neki valami egészen másra volt útja, kirakott, és így még éppen levizsgáztam fizikával. Szóval ebben az állati, hogy gondoljátok el, hogy milyen más élet volt az, amikor mi itt nagyon jól éreztünk magunkat. Sokkal egyszerűbb, közvetlenebb. Igen. A másik, amiről nem esett eléggé szó, hogy milyen fontos volt az életünkben a rock, a tánc, a buli. Minden este videó. Az én életem első keresményéből egy Mambo magnetofon azt lehetett a Mambo magnetofon, a Grundig motorja volt, aminek ráadásul úgy lett szalagja, hogy vettünk a rádióból kiselejtezett ilyen nagy átmérőjű szallagokat, ami csak az egyik oldalon volt letakarva, a másik oldalon nem. Tehát, ha egyszer szétesett, akkor kész, vége, azzal nem lehetett csinálni semmit. Úgyhogy azt úgy tekercseltük föl, hogy beletettünk egy ceruzát, és a ceruzán lepörgettük, és a másik megpörgette rá egy gyors. Így lett egyáltalán, mert egyáltalán nem lehetett kapni Magyarországon magnetofon szallagot. És úgy vettük föl, hogy a Luxemburgot megkerestük a rádióban, mikrofont ráállítottuk, és valaki kiállt, hogy ne engedje meg kinyitni az ajtót, mert akkor belehallatszott a fölvételben. Így értünk. Volt, akkor még könyörögtünk meg állam, és még 2-3 napot maradjunk nálam, mert szeretnénk zenét. Ez nem volt, de jó, így értünk. Rendesen fölöltünk. Minden szombaton volt valahol összejöttel, és rendesen fölöltöztünk, és úgy mentünk. Mindig a házban volt a legcsirosabb lány, mert a többünkkel ellenőr. Leragadtam az udvarinának, hogy mire számíthatunk. És lehet, hogy ennek a teljes egész az úgy szólt, hogy igazat, hívek, vidámat, és ez valahol nekem azért szó ügyem, mert nagybátyámmal, Sakó Teofil volt, aki itt van a verses kötetben, bele lehet nézni, ő volt. Ugye neki köszönhettem azt, hogy még köszönhettük azt, hogy 1953-tól Lányfalusiakban mondhattuk magunkat, mert ő volt, aki kitelepítés után befogadott bennünket, anyámmal és nagyanyámmal. De tovább megyek, itt körülnézek, és vagyunk részben olyanok, akik télen-nyáron Lányfalusiak voltunk, tehát állandó lakosok voltunk, a Gábor velem szemben, Margit jobbra és Mikulások is. És voltak, akik csak nyáron voltak, de valahogy ez így ötvöződött tulajdonképpen a nyári hónapokra,
És most itt az Ádámhoz kapcsolódnék, aki azt mondta, hogy május 1-től illik fürdeni. Nem így volt. Április 4-én kötelező volt, és az utolsó fürdés pedig stílszerűen november 7-e volt. A fejelés után kibított. És hát egy csomó minden más, ami még egy ilyen hirtelenjére eszembe jut, hogy Ádám a ribizli lopásra ragadt le, de azért a pósmegyeri eperlopások, amikor úszva kellett átmenni, és egy örökké emlékezetes valami, akkor Karinti cíni felelőssége vonult bennünket, hogy nem tudjuk, hogy kell epre tenni. Ő nejlonzacskóba porcukot húzott, és úgy úszott át, hogy a nejlonzacskóban volt a porcuk, a fürdőnadrágjára erősítve. A kifléjén is emlékeztek, hogy volt egy nagyon jó pénz. Csak a forintot, meg mit tudom, 50 fillért így úsztunk, és vittük át. És akkor két fő törzs. És a hozzászló. Aztán a görög díjénél folytatnám még, hogy szerdán és szombaton volt Szentendén piac. És akkor már a kertmozi működött, és a kertmozi előadás után vártuk azt, hogy mikor mennek a lovaskocsik. Tahiból. Kucolás vagy Tahiból, Dunabogdányból ment a lovaskocsi, és hát a Baton a sofőr, az már úgy elszenderedett, és elég volt leemelni a görög dinnyét a lovaskocsira, és akkor lementünk a Dunapartra. És hát az ilyen esti Dunaparti dolgoknak hát a lopás, tudom, hogy Galambos Józsi bátyánk volt az, aki megígérte nekünk, hogyha lopunk 4 gólyát, akkor ő csinál nekünk egy stéget ebből. Most hát ezt egyszerűen nem lehetett a 4-et ellopni, de ilyen különböző műszerekkel beúztunk éjjel, és leszereltük a gólyát, egyet elvittünk, akkor másnap a rendőrmotor, a rocsó már jött. És több mint egy hónapba telt, amíg a 4 gólya összejött és megcsinálta. Józsi bácsi ezermester volt ebben a térvérben. Ilyen egy kép a törzsről. De most egy-két hozzászólást elfogadunk, utána beakéri, hogy ahogy vagyunk, menjünk ki az épület elé, süt a nap, és egy fénykép közös csoportos képet csinálni. És utána még maradhatunk, beszélgethetünk, és amikor itt vége van, 5:40-kor, aki hajóval megy vissza, 5:40-kor, de aki marad, együtt szeretne maradni, lemegyünk a gombához, és hogy megyünk. Még egy mondat, hogyha szabad, ugye itt egyfolytában elhangozottak a nevek, honnan Erzsébet, Fülöp, Sári és Lup. Ugye? Nagyon kevesen tudták, hogy őt Váradi Olá Farkasnak hívták. Ehhez annyiban csatlakoznék én, mint akkoriban még tinédzser, hogy engem ugyan Fischer Istvánnak hívnak, de senki nem ismert ki. Mindenki úgy tudta, és ez később unokaöccseim Gundel Takács Gábor erősített meg, hogy hát mindenki úgy tudta, hogy te Marsalkó Kupi vagy. Hasonljak én is egy rövid szót az elfelejtett generációról, a gatyásokról, az 56 előtti. Mint ahogy a képen láttátok, én már régóta lestem a nyugatot, és 56-ban édesapámmal innen Leányfaról elindultunk. Mi úgy tudtuk, hogy a Mécs Kálmán igazgató úr és a Melinda néni megszervezte, hogy egy teherautó jön értük 56 novemberébe, és erre mi mondtuk, hogy mi is lemegyünk és megyünk velük. Teherautó nem volt, a Mécsék nem voltak sehol, egy évvel később Pittsburghba találkoztunk velük, ők már elmentek. Tehát volt teherautó, a Buzaiék például egy ilyen teherautó van. Tudom, de nekünk több teherautó volt, lényeg az, hogy mi erre apámmal elhatárolva megyünk gyalog, mentünk is Dunabogdányig, ott egy lakodalmas kocsi felvett minket. Mi próbáltunk egyszerű turistáknak kinézni, de ők azt mondták nekünk, hogy ne menjenek Ausztriáig, gyalog üljenek föl. Visegrádig elvittek, első éjszaka Esztergomba aludtunk, Ferenceseknél, második, lényeg az, hogy megérkeztünk Ausztriába, és egy hónappal később már Amerikában voltunk. Csak azt akarom mondani, hogy nekünk, akik, és erre te utaltál, hogy itt volt tulajdonképpen két fiatalság, akiknek
átfették egymást, de mi voltunk azok, akik télen-nyáron itt voltunk, és amikor szeptemberben ti mind fölültetek az autóbuszra, és hazamentetek Budapestre, és áprilisig nem láttunk benneteket, nekünk akkor kezdődött itt az élet. Marika nagyon jól emlékszik hát mi osztálytársak voltunk, és ő nem Károly, ő Karesz. és Leányfalu egy egész más dolog volt. A másik, amit valaki mondta, hogy nem éreztük, azt hiszem te mondtad, hogy nem éreztük tulajdonképpen a rendszernek a nyomás. Hát nagyon is éreztük a rendszernek a nyomás. Hát ennyi szólva. A Marika tudna nekem mesélni, hogy nekünk dédapám 53-ban halt meg, a Ravasz László nagyon jó barátja volt, és Laci bácsi temette, de ő neki nem volt szabad kimozdulni a faluból, mert ő tulajdonképpen házi őrizet alatt volt, ő nem mehetett át Pócsmegyerre. Azt hiszem, hogy Ráknak hívták a Ez ott a Rák és a Mák, két rend volt. Rákot, a Rák volt a fejvég, a Mák az Andi. Igen. Oda való. Lényeg az, hogy Laci bácsi megmondta izének a Ráknak, hogy kedves fiam, Vámosi Zoltán jó barátomat fogom temetni szombaton, és Pócsmegyeren. Nem, hogy kérdezte, hogy mehetek, vagy mit, csak elmondta neki. Mire a Rák mondta, hogy püspök úr, aznap nekem Szentendrén értekezletem van, és nem leszek itt a faluban. Így Laci bácsi a Vámosi házból le a Kompra át a Puszta Sándor mellette. Puszta Sándor nem jött be a református templomba, de a Borzsák tiszteletes úr felesége meghívta egy kávéra közben, hogy miközben ment a református tisztelet, Tiszi bácsi ott kávézott, és aztán eljött a temetőbe, és én úgy emlékszem rá, hogy levette a stúláját és följött a sírhoz. Valahol Laci bácsi temette. De ez a sztori sokkal jobban emlékezhet arra, hogy bizony mennyire volt egy nyomás. Hány osztálytársunk volt, Marika, akinek az édesapja vagy Mária Rosztrán, vagy Recskán, vagy hol volt benne. Annyiban igaz egyébként, hogy mi gyerekek nem éreztük. Igen. Mi nagyon éreztük. Mi nagyon éreztük, és én arra emlékszem, hogy lenne a Malomnál minden felnőtt állandóan politizált. És amikor én Amerikába érkeztem, úgy elcsodálkoztam, hogy az amerikai tínédzserek egyáltalán fogalmuk sincsen a politikáról, hogy mi történik a világban. És azt mondtam magamban, hogy milyen szerencsés emberek ezek, akiknek nem kell a politikával foglalkozni. Akik nem, köszönöm, van viszont. Akik nem azért, akiket nem érdekli, hogy a szüleiket vagy nagyszüleiket mikor telepítik ki, mikor viszik el börtönbe. Szóval ez egy nehéz idő volt, de ugyanakkor nagyon szoros és nagyon értékes barátságok születtek közöttünk osztályban. Mai napig is Galántai tanár úr osztálya, Tátrai Zoli bácsi. Ezek mind, és a telek Leányfalun unalmasak voltak, de ugyanakkor meghitt. A komoly, minden hónapban Ravasz László és Puszta Sándor eljött hozzánk a dédanyámhoz vacsorára, és hosszú, nagyon érdekes beszélgetések voltak a két között. Amikor Amerikában engem megkérdeznek, hogy honnan, megtudják, hogy magyar egy másik vagy, ha Isten honnan vagy, én sosem mondom, még véletlenül sem az, hogy Budapestről. Én Leányfaluról vagyok, Leányfaluról származom. Annak ellenére, hogy 10 éves koromig Budapesten, ott születtem, ott éltem, de nekem ez a hazám, ez a világ közepe. Azt szeretném mondani, hogy én mindig mondom a bátyámnak, hogy ne csak mondja el, hanem írja le végre ezt a írd le, mindig ezt mondom. Egyébként Puszta Sándor és Borzsák tiszteletes úr nagyon jóban voltak egymással. Amikor vége volt a tanításnak, akkor a hittanórák úgy kezdődtek a kemény 50-es években,
hogy ott kint beszélgettek egymással, és akkor a kiáramló gyerekeknek az egyharmada ment a Puszta Sándor után, egyharmada ment a Borzsák után, és egyharmada az a Kisában nem ment, mert hát nem volt indítatás. Most mielőtt elfelejtem, még csatlakozva hozzá. 1956. október végén, vagy már ez november elején volt, amikor az iskolában Csanádi Zsolt osztálytársammal együtt, aki a 8 évig egy osztályba jártunk. Valami rosszalkodás miatt hivatalosak voltunk az igazgatókra. És akkor leültünk az igazgató úrnak az irodája előtt, és aztán vártunk, és kijött valaki, és mondta, hogy igazgató úr nem ér rá. Aztán ezek után igazgató úr egyáltalán nem ért rá, mert nem volt igazgató, hogy jobban követhető, ugye, lévén, hogy Amerikában mondta. Mécs Kálmán Szlovákiából, Csehszlovákiából dobták őt át a határon, kergették ki, mint magyar. A Melinda néni, a felesége, az beszél szlovákul, és ezért ő volt az orosz tanár. Igen. Kárpátaljáról. Érdekes, mert én meg arra emlékszem, hogy horvátul tudott tanulni. A lényeg az, hogy orosz Három gyerekük született itt Magyarországon, és mindenki arról beszél, hogy nem voltak megkeresztelve. Minden nyáron hazamentek, lehet, hogy Kárpátalja, lehet, hogy Csehszlovák, minden, és ott keresztelték meg a gyerekeket, hogy ne itt Magyarországon kelljen ebből. A Mécs András nekünk osztálytársunk bácsi. A gyerekeket. Ővelük Pittsburghban találkoztunk egész véletlenül. Ő a szemüveg? Igen. Az előbb mondtad, hogy ki volt Rájánfalusi lakos. Azt is kérdezd meg, hogy az utóbbi mondjuk 15 évben ki lett újból. Hát én el kell mondjam neked, azt hiszem, hogy olyan... te vagy itt a... Én vagyok itt a rangista vezető. Azt hiszem, de az életemben a karácsonyfa mindig ugyanott állt. 83 évig. A ház az mikor épült? 40-ben. Én meg 41-ben. Igen. Ezt azt hiszem nem tudja senki elmondani közületlenül. Én szerint 25 évenben, amit lehet, hogy lakos voltam, nem vagyok sehol. 50. Nem, mi 40-ben, már itt voltunk, 41-ben. Nem, most megbeszéltük Beával, hogy könnyítsünk a helyzetet, így, hogy szeretnék ezt a bizottságot megalakítani, meg felkérünk benneteket, hogy küldjetek meg anyagot, stb. És akkor nyár végére megvan igen, ott van az e-mail lista, amit a bejött információk alapján készítettünk. Aki nem látja az e-mail címét rajta, vagy a telefonját is oda szeretné, ott azon az asztalon van a kis sublótod, jó? Köszönjük! Nincs mit, na nagy leszek, azt mondtuk gyerekkor, ha nagy leszek, meghálálok. Nem ő? Gyere! Volt nagyon sok jó buli volt ott a Vámosi Átban, ugye én kaputójás vagyok, én csak olyan 65 jelentke volt meg, de nagyon sok jó buli volt, és emlékszem, hogy olyan éjfélkor megjelent a Rák meg a Mák, meg te is, majd mondok rólad is. Megjelent a Rák meg a Mák, két rendőr, és akkor mondták, hogy ezt most már be kell fejezni, ezt nem lehet, ez tűrhetetlen, ez csendrendelet van, és nem lehet zajongani. Mondták a fiúk neki, hogy oké, rendben van, vihetek le, mi abba hagyjuk a zenélést, persze, igazatok van, persze. Leültették őket ott a két déli székre, adtak nekik valami italt, de szerintem összekeverték valamivel, mert bennadók alatt több részegek lettek, és másnapra teljesen elfelejtették. És akkor éjfél körül megjelent a Cili veled, kezet hozta, kézen fogva hozott téged, és ugye akkor, amikor a Cili megjelent, akkor fölállt két kórus, erre emlékszem, a fiúk kórusa, meg a lányok kórusa.
És akkor a fiúk elkezdték a fiúk, lányok együtt, hogy Cími bácsi, nem, teljen szomorú, Cími bácsi szomorú. És akkor elkezdték a fiúk, hogy vedd le babám, vedd le babám, vedd le. Lányok, és a lányok azt magas hangon mondták, hogy nem beszélne. Erre a fiúk azt mondták, bazd meg, akkor fennmarad. Úgyhogy ez volt a belépő. És hozta a Fabri Sanyikát, és mi meg elkezdtük cikkézni, mert ő sokkal fiatalabb volt, mint mi. És akkor a Sanyika azt mondta, hogy kihúzta magát, azt mondja, meglátjátok, leszek én még nagy ember. Na, megvan Sanyika. Fabri Sanyika nagy ember lett. Csak ezt akartam mondani. Nagyon jó. Mindig megy az a videó? Persze, hogyne. Jézus Mária, ez ment? Hát hogyne, hát ezt meg kell örökíteni, ez az utókornak mindenképp. Ez rajta lesz valahol Hogy? lesznek ezek a videók a leányban. Igen, szerintem vagy a leányfalu, tehát a faluházon, vagy pedig a múzeum honlapon föl tudjuk. Ha mindenki hozzájárul, akkor igen. Én hozzájárulok, én egyszer meghallottam. Ádám megy be a vízbe, olyan csodálatos órával, nem tudom, milyen márkám, valaki rászól, Ádám, hát a kezeden az óra, ja, bocsi, beveszi az órát, húzza a cipzárját, a kötőnadrágját, beledugja az órát, visszahozza a cipját, köszi, és beúr. Ez Ádám. De állítólag azt is mondtad, hogy az én drága férjemnek, Andrásnak köszönheted a diplomádat. Mert hogy sokat az ő jegyzetéből tanultál. Tényleg a férjem.